egy gajat is, még rajta van a halunk is. Megérte a várakozást. Ezért szeretik ide járni. Most már megértem. Nem csak hallatnak jár a finom csemege, hanem a horgászoknak is. Ez egy szalonnás, hagymás, kolbászos reggel lesz, némi tojással kiegészítve. Mi így szeretjük. Ernő, elmondtam, 4x4 mm-es hagymát kértem. Mi ez? Igenis séfúr, legközelebb nem fog előfordulni. Na, ezt már szeretem. Ezek voltak az éjszakai eseményei képekbe foglalva, illetve még annyi, hogy éjszaka fogtam egy nagyon szép 7-es forma amúrt. Reggeli órákban 2 kapásunk sajnos elment. Tomié magukat akadóba menekült, szerencséje volt a halnak. Nekem gyönyörű szép húzós kapásom volt, ami lefordult. Elméletileg csak a csalit fogta, úgy vettük észre, hisz teljesen üresen jött ki minden. Séfúrtól nagyon finom reggelit kaptunk, megkezdjük a mai napot is. Kecskeg? Ott húzza. Beleállt a bot szépen. Picit megindul. Bent van a sziget mellett. Ez gyönyörű szép lesz. Húzzad, húzzad. Mit gondolsz, el tudod húzni a szigettől, vagy bemenjünk át a csónakkal? Úgy érzem, nem akar semmi a zsinór. Ugye ezt lehet érezni, de szerintem szépen lassan, de arra szól kifelé. Jó, szépen. Kell indulni, akkor megyünk. Jó. Egyelőre még úgy érzem, nagyon szépen jön. Hozd van merítőt. Ezt kijöntöm, és akkor be is megyünk etetni egyet. Ráfrissítünk mindenre. Megérdemlik. Volt esemény bőven. Szépen jönnek. Most a Leader zsinór pont beért. Ő is adja magát túl könnyen. Nem, nagyon-nagyon erősek. Szépen kéri vissza a vastag előtér zsinort. Hiába vastag zsinór, ugye sokan azt hiszik, hogy olyankor lehet szorítani még a féken. De nem ajánlott, ugye, mert ugye általában olyankor a halnak a szája bánja, illetve... Vagy a hal szája, vagy a horog enged. Igen. Most fogtam ezt a gyönyörű szép tőpontyot, aminek a szájában még látható is az imént említett Black Squid golyó. Látszik a halon teljesen hibátlan a szája, nagyon jó ül a pici horog a szája oldalában. Ím a nappali halak egyike, nagyon szép színekben pompázik, igazán mintha ő is felvenni az ősz színeit, hideg vízre. Nagyon szép, gyönyörű hal. Húzós kapás után eredményes választás történt, szép pontyot fogtunk, ugyanezzel a fekete-fehér kombinációval sikerült. Újra ezzel csaliztam, most értünk ide a bólya mellé, nagyon kevés tigrismogyoros bojlit, illetve halibut pelettel fogom megetetni a bójám környékét. Most már ez elegendő lesz. És le is ment a szeveléke szépen. És mehetünk is vissza. Jön az amúrom, jön? Felébresztettem még az amúrokat. Megérkezett a ütemszerű nappali amúrom. Legalább van megtöri a nappali csendéletet. Ez már szebbecske. Amúrok között talán a legnagyobb eddig.
Igen, csak még először megkeres egy-két dolgot, amivel megtréfálhat minket. Erre szerintem megszállkolhatod. Hát hogy szóljon. Elfáradt. Túl eddig lesz szebb a múrja. Én már elég szép. Szeretek a múra horgászni amúgy is. 9 kg 34 deka. Várjál meg. Gyönyörűen jön kifele. Visszajött jobbra, kicsit. Most roppant egyet kifelé. Jó, mehetünk is rá. Úgy érzem, még rajta van. Megyünk már. Jobbosba tud, ugye? Aha. Már ki is jött az akadóból, éppen vízközépre, mire utolértük volna. Gyorsan sikerült. Gyorsabban reagált mindig. Az elhagyós végszereléknek is mind látszik, az olmot könnyedén elhagyta a hal. Szép töves pont lesz. Ez is úgy szintén, mint a többi. Lassan szálkolhatjuk. Ezt megbeszélted vele is? Igen, Nem úgy tűnik. párszor feljött már. Na, készültünk, mi húzom. Ezért nem tudok menni, csak már Golyót úszógumival. megőrizte. És ez most már a miénk. Ritkaságnak számít ezen a vízen, hogy ilyen sötét. Ilyet még személy szerint én sem fogtam. Az elhagyós végszerelék tökéletesen működött. Akadás tökéletes. Még látszik a tigris-magyaros bolyl is. Ő is gyönyörű, szép, mint a többi társa. Teljesen hibátlan, szép egészséges tőponty. Na ezért már megéri horgászni. Muszáj rápihenni az estére, a tennapi estéből kiindulva, hiszen nagyon sok fárasztásban volt részünk. Most is egy jó kapás érkezett a siesta ideje alatt. Gyorsan reagáltam rá, mert közel volt az akadóhoz, így nem kockáztattam egy parti fárasztást, inkább megelőztük a problémát és bejöttünk a hal elé. Ő is a tigris-magyaros bolyra éhezett meg, még el sem hagyta. Ott van. Méltatlankodik, még két a horgon, aztán lassan meg is szákoljuk. Ez a szép pikes, az etetés kellős közepéről érkezett, onnan indult meg az akadó irányában. Még egy-két kör, a merítő közelébe. Érzi, mi a tervem. De nem kerülheti el a sorsát. Győztünk. Azért az erős meleg front visszavette a halak kapukedvét rendesen, mert látható, hogy a szomszéd is nálunk érdeklődik, hogy mivel sikerül halat fogni. Nem olyan egyszerű ez azért most, mint amilyennek látszik néha. Na végre ez szépség így a délután folyamára. Már egyszer kifárasztottam, most kifárasztod még egyszer? Hát nem akarom növelni magát. Egy újabb szép lejős mizsei, töves. Ilyen kis pocakos. Nagyobb lesz, mint az enyém, tudom. Remeg a léc. Megnézzük. Hát azt nem hiszem el. 12 kg, Azaz, 26 deka. 26 deka.
elég izgalmasra sikerik ez a horgásztúránk mindez idáig, hiszen a unalmasnak vélt nappali órák is azért egy szép kapással törnek meg, ami egy szép fogás is követ, jobb esetben, ha nem hagyjuk el a halunkat, mint az Ernő esetében is például. Nem esett még szó arról, hogy miért pont ebben a tigrismagyaros bollival horgászunk. Ugye bár ezen a vízen kézenfekvően tűnik a tigrismagyaros bolli, ugye ez az ízvilágot itt nagyon kedvelik a halak, de azért ettől sokkal többre képes ez a csali, hiszen nem csak egy ilyen helyzetben lehet fogós, hanem az összes természetes vízen, ahol a halak nem nagyon találkoznak túl erős aromákkal, illetve azokon a bollis vizeken is, ami ennek pont az ellentétje, ahol viszont rengeteg szintetikus aromával találkoznak a halak a különböző bollikban, ott egy ilyen naturális, édes jellegű bolli gyakorlatilag verhetetlen. A tigrismagyaróról még érdemes azt is elmondani, hogy nem csak a halak kedvelik. Spanyolországban, ahonnan ez a növény származik, gyakorlatilag használják az élelmiszeriparban is, különböző dzsúszokban, szörpökben és koktélok adalékaként is, hiszen hihetetlen magas cukortartalma és kellemes, markáns, aromás íze miatt szeretik ezt az emberek is. Ez a bolli, mivel nagyon nagy százalékban tartalmaz tigrismagyarót, nagyon édes. Egész kellemes íze van. Ezt a bollit jól magam is nagyon szívesen használom, főleg az élővizeken, akár Dunakéti, ami ugye nekem nagy kedvencem, a Duna holtágaiban is nagyon jól működik, így bátran merem ajánlani mindazon horgászoknak, akik szeretnek kísérletezni. Mint már Tomi említette, az előbb egy nagyon jó halom ment el, Black Seed Boilival. Meg is mutatnám nektek a szereléket. Tehát látszik, hogy a bevonatos zsinór, a kemény bevonatos zsinór milyen terhelést kapott benne a galjon. Az elhagyós rendszer nagyon jól működött, hisz olmot nem hoztunk ki, illetve ha még tovább nézzük, a 45-ös líder zsinór is igen megmacskásodott, kiszálkásodott, hisz látszik milyen erőnek volt kitéve a szerelék. A halunk igaz elment, de hál' Istennek a szereléket nem kell magával vonszolnia, hisz meg van horog minden. Ha már itt van a Black Squid golyó a hajszálölőként, elmondanám azt is, ugye, hogy a mostani túránkon Tomival megbeszéltük, hogy én erőltetem a Black Squid vonalat inkább, és a tigrismagyarót is, hisz még ő a fullosan csak tigrismagyaróval, illetve tigrismagyarós boilival horgászik. Black Squid azért is nagyon fontos a mostani túránkon is, mert Tamásnak egy nagyon jó egyéni rekordja is fűződik ehhez a vízhez, illetve ehhez a golyóhoz. Mi is ez, Tomi? Egy nagyon szép pikkést kaptam ettől a víztől rögtön az első horgászat folyamán, aminek a súlya több mint 24,5 kg volt. Fantasztikus élmény volt egy gyönyörű, nagytestű, egészséges tőpontyot a kezeim között tartani, és azt valóban Black Squid bollival fogtam. Nap is lebukóban van, jön az éjszaka, reméljük ugyanolyan eseménydús lesz, mint az elmúlt éjszakánk. Nem sokat fogunk aludni, de az utolsó 12 órát meg kell húzni. Éppen annyi besötétedett, már meg is érkezett az éjszaka első kapása. Gyanús ez a kapás, én nekem ezen a túrán jellemzően az amúrok érkeznek ilyen kis ejtegetős kapással. Szerintem ő is az lesz. Húzik most már szépen keresztbe a hosszába, de amikor idér a lábunk elé, biztos, hogy felrobbantja a videt és megőrül. Egyszerűen hihetetlen, mit produkál. Nem nagy, de megdolgoztatja a felszerelést. Gyorsan jött, már mehet is vissza. Gyorsan ment. Még engem igencsak hátmozgatott. Friss hideg víz este.
egy dologról nem esett még szó itt a horgászatunk folyamán, ez pedig a végszerelékről, amit itt alkalmazunk. Mint hogy a szabályzat is utal rá, kizárólag elhajós vagy csúszó végszeréket lehet alkalmazni. Ezt mi úgy oldottuk meg, hogy főzsinórnak 35-ös Hardrado Record Carp Flow Green főzsinort választottunk, ez már ugye elegendő az akadókhoz is. A végére tekertünk Hardrado Strong Leader előtt zsinort 45-ösben ilyen 15-20 métert, hogy a végén azért legyen egy kis erős rész is, hogyha az ágak bogarászni kell a zsinort kifele a kampóval, akkor ez jobban ellenáll ennek is. Maga a szerelék az egy körülbelül 80-90 centi ólombettes zsinorból áll. Erre került rá a PB-nek a Hit and Run Lead Clips-e, ami egy biztonsági ólomkapocs. Ez segít nekünk abban, hogy könnyedén el tudjuk hagyni fárasztás folyamán az ólmot, ha a szükség úgy kívánja. Erre került fel a Hardrado Grippa Carp Lead ólom. Ez olyan 100 g körüli méretben tökéletesen elegendő, nincs olyan nagy távolság, hogy olyan indokatlan nagy méretet használjunk. Az előke pedig egy 35 librás PB Product Jelly Wire zsinór, amire szükség is volt, hogy az Ernő is mutatta, ugyebár, hogy milyen szépen meg tudják hámozni az akadók, illetve a halak. Ezt addig hámoztuk meg, hogy a kötés fölött, éppen a horog fülétől csak egy-két centinye, így, hogyha a hal felvesz egy salit, a horog könnyedén be tud fordulni, viszont utána már az előkanyag védve van. A horgot a szabályzat is előírja, hogy nem lehet 2-es méretű nagyobbat használni, mi ebbe a tartományba bőven beleférünk, ugyanis legtöbbször 6-os méretű Kóta Widegap X horoggal fogtuk a halakat. Éppen, hogy visszavittük, és már újból húzza. Remélem ő is kijön. Minek érzettem? Szépen óvatosan adja a távolságot, de tényleg csak finoman. Érdekes, most már kezd átmenni ponyba. De a pontja akkor is jó lesz. Mélyeket, tompákat durrant bele. Szép pikkelyes. Ernő, szákold meg. Rajta vagyok. Jó hal. Itt egy csali, amit vissza is hozott a halunk. Ez egy tigris magyaros hóember csali formáció volt. Talán 4 órát, ha benn volt. Ne szelked arra a szegény tigris magyarosból. Megint hozott egy nagyon szép tövest. Szerintem a túl eddig legnagyobb tőpontja. Nagy esélyed van rá, Tomi. Remélem, nagyon szép. Remélem. Nagyon szép. De örülök neki, hogy neked megint csak a farka jutott. 13 kg 52 deka. Nagyon szép. Gratuláltam. Értem. Még most? Tudom, van még idő reggelig. Engedjük is haza. Szerintem már menne. Gyere, koma. Menjél. Szuper. Jó reggelt mindenkinek! Ismét egy eseménydús éjszakán vagyunk túl. Sikerült fogni 10 feletti amúrt, számtalan kisebbet, nagyobbat, illetve szép pontyokat tudtunk fogni. Gyönyörű szép töves sikerült nekem is, illetve Tamásnak is egy szép tükörpontjot, amely mekkora is volt? Nagyon szép egészséges, pocakos tükörpont volt, amely el is oda dolgoztam bent, hiszen az akadóból kellett kiválogatnom, de egy hajnali órákban ez egy jó kis egészséges sport volt, végül egy majd 16 kilós pontot sikerült a merítőbe csúsztatnom.
hajnali tükrös, és a tigris magyaros bogyra jött. És belefordult az akadóba, de bementem egyet a csónakkal, és sikerült kiszabadítanom. Meg is szabadítjuk a piercingtől. Még a hóember kombináció is szépen egybe maradt. Nézzük ezt a szép reggeli tükröst, inkább hajnalit. Súlya az nem rossz. Túránk első tükörpontja. Elég szép darabosra sikeredett. Megint nem apróztam el. Gyorsan földobom mérlegre. Ez igen. Ernővel van én beszélgetni valóm. 15 kg 96 deka. Na kollega? Hát megérte eljönni. Egy tükrös fogunk, az lesz a legnagyobb. Nem egy veszett kapása volt, azt tény és való. Ki kellett válogatnom az ágak közül, de hajnal volt rá idő. Jó éreztem magam a vizen. Hadd menjen ez a legtükrös. Úgy. Szépen lassan magához tér. Szív egy kis friss, oxigéndús vizet. És elmegy. Szuper, megvan a big. Most reggel 8 óra van, elkezdtünk túránk végéhez. Ezt a túrát 44 óra horgász után zárjuk le. Nézzük is, mi is történt ez idő alatt. Összesen 163,5 kg halat sikerült fodnunk ezen a rövid idő alatt. Ez 18 darab halból állt, és az átlagsúlyú több mint 9 kg 8 deka. Szerintem egy nagyon szép eredmény egy ilyen rövid, rögtönzött horgászattól. Ernőnek megköszönöm ezt a remek horgásztot, nagyon jó peca volt, jó éreztem magam vele. Én is köszöntem, hogy itt voltál velem. Számukból ítélve szerintem nagyon szépen zártunk. Szép eredmény volt. Pakoljunk. Én motorra pattanok, te autóba ülsz. Elmész, hogy fogadtál? Igen. Késtél. Most te fogsz késni hazafelé szerintem. Gyerünk.